Gyűlés, László Imre képviselő úr, a DK képviselője, kérdést kíván feltenni az emberi erőforrások miniszterének. Tiborcz István vámpír üzemmódban címmel. Parancsoljon! Köszönöm a szót, elnök úr, tisztelt ház! Szijjártó Péter megüzente a svéd kormánynak, hogy mi a családokra költjük a pénzt, és nem a migránsokra. Azt persze elfelejtette hozzátenni, hogy csak bizonyos családokra, például Tiborcz Istvánéra. A vérplazma gyűjtés és kereskedelem sok milliárdos üzlet, ez pedig fénygyújtott a miniszterelnök vejének agyába is, ami mindenképpen örvendetes fejlemény azután, hogy az Eliosz által felszerelt közvilágítással csak sötétséget és félhomályt tudott teremteni az érintett több tucat településen. 2 éve jelent meg a vérplazma gyűjtésével foglalkozó cégek sorába a Tiborczhoz köthető Plazma Expert Kft. A plazmáért és véradásért az egészségügyi törvény szerint tilos a donoroknak fizetni, megtéríthetők viszont az ezzel kapcsolatos költségeik. Tiborcz piacra lépéséig a véradásért 8-10 ezer forintot kaptak a donorok, ekkor azonban az EMMI, hogy-hogy nem, 3500 forint körüli összegben maximálta kifizethető összeget. Az új jelenség, ami tapasztalható azóta, hogy egyre több összeszurkált, leromlott állapotú fiatal fordul kollégáimhoz. Nem drogfogyasztók ők, hanem olyan jó részt tanuló fiatalok, akik csekély jövedelmüket plazmaadással egészítik ki. A térítési díj csökkentésével kénytelenek megélhetésük érdekében a korábbinál 2-3-szor többször, több alkalommal plazmát adni. A kormány tehát a szegény sorsú fiatalok egészségkárosodása árán nyert pénzt költi többek között a Tiborcz családra. Kérdezem az államtitkár urat, miért csökkentették a vér- és plazmaadásért kifizethető költségtérítés összegét? Összefésülik-e az adással kapcsolatos adatokat, és miért fontosabb Tibor István profitja, mint az európai magyarok egészsége? Köszönöm. Rétvári államtitkár úr, tessék! Köszönöm szépen a szót, elnök úr, tisztelt képviselő, tisztelt ház! Az ön felszólása a valóton alapokból indult ki, éppen ezért hibás következtetést is vont le, és azt hiszem egy volt kórházi igazgatóhoz nem feltétlenül méltó szinten is hangzott el. Az az állítás, amiből ön kiindult, hogy ezeknek a cégeknek, amelyeket a sajtó összekötött Tiborcz Istvánnal, hogy ezeknek a cégeknek lenne bármi valós köze is az említett úriemberhez. Ez ügyben bírósági eljárásokat indítottak, a bírósági eljárásokat a cégek megnyerték, mindenkiről kimondták, hogy valótlanul állította azt, amit ön most itt a parlamentben 3-szor elmondott. Elismételhető itt a parlamentben is, de bírósági ítéletek születtek arról, hogy amit ön állít, az nem valós. Úgy látom, a DK-nak ez továbbra is módszere, hogy teljesen mindegy, hogy kimondja a bíróság valamilyen állítása, hogy valótlan, önök akkor is elismételkedik, mert úgy gondolják, hogy ettől valósá válik. Ezzel szemben is az önök 2010 előtti vizitdíjas, kórházbezárós, kórházi napi díjas hozzáállásával szemben mi azt az elvet követjük, hogy mindig a betegek érdeke a fontos, és nem lehet az egészség üzlet, nem lehet a profit fontosabb, mint a betegeknek a meggyógyítása. Éppen ezért fontos az, ami Magyarországon generációk óta igaz, és fontos alapelv, hogy a véradás, akár a normál klasszikus véradás, akár a vérplazmának az adása, az mindig önkéntes kell, hogy legyen, és mindenfajta kényszertől vagy anyagi ösztönzőktől mentes. Ez természetesen nem jelenti azt, hogy költségtérítést ne lehetne erre az időszakra kifizetni. A magyar szabályozás olyan, mint Ausztriában vagy Csehországban, érdekes módon azokat a szabályozásokat ön nem kritizálta, és az volt a célunk, hogy akik korábbiakban vért adtak, azok ne menjenek át teljes mértékben a vérplazmadásba, és ezért a vérellátó szolgálatnak ne legyen vérhiánya, hanem a vérplazmadások mellett kötelezően elírtuk a véradásnak is a kötelezettségét, pontosan azért, hogy az állami vérellátás minden beteg gyógyulásának a lehetősége ne szenvedjen csorbát. Köszönöm szépen!